Sok ellenzéki azt hiszi, hogy ha valaki legyőzi Orbán Viktort a választáson, akkor meg vagyunk mentve, és megszabadulunk ettől az aljas rezsimtől. Ön szerint Magyar Péter meg fogja tudni csinálni a kormányváltást a 26-ban? Választáson? Aki szeretne megmaradni ebben a hitben, az itt hagyja abba, ne nézze tovább a videót, mert a többieknek el fogom mesélni, hogy mennyire profin biztosította be Orbán Viktor és a Fidesz a hatalmát. És előre szólok, hogy elkeserítően őszinte leszek. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok, EPP vagyok és elmélkedek. Most éppen az Orbáni hatalom védelmi vonalairól. Nem szoktam a Fideszt dicsérni, de el kell ismerni, hogy ezt jól kitalálták, nem sajnálták rá sem az időt, sem az energiát, sem pedig a mi pénzünket. Orbán hatalmának védelmét úgy képzelem el, mint egy középkori vár védelmi vonalait, bástyáit. És persze hasonlíthatnám valami modernebbhez is, de az az igazság, hogy a Fidesz kormánnyal kapcsolatban egyszerűen nem tudok modern és előremutató dolgokra gondolni. Valamiért mindig a döbrögik, ispánok és a vármegyék világa jut eszembe róluk. Ispán. Parancs! Szóval most hadd menjek tovább ezzel az analógiával. És hadd kezdjem egy Orbántól többé-kevésbé független dologgal, ami mégis egyfajta nulladik védvonalként szolgál. Ez pedig a bennünk lakó hiba. Lustaság vagy butaság, mindenki nevezze, ahogy akarja. Például szerintem a 18-as és a 22-es választást is abban a pillanatban vesztettük el, amikor elhitették velünk, hogy nem kell felállni a karosszékből, és Orbánt le lehet váltani egy olyan választáson, amit Orbán szabályai szerint Orbán pályáján tartanak. Jó, a megmondó emberek a két választás közt mindig képesek ilyesmire hipnotizálni az ellenzéki tömegeket. 18-ban elhittük nekik, hogy a magas részvétel az ellenzéknek kedvez. 22-ben meg az előválasztás mindenhatóságát sikerült belénk szugerálniuk. Szerintem a valóság az, hogy ezek a tudorok mindig az előző választásból indulnak ki, és a segítségükkel mi mindig le vagyunk maradva 4 évvel. 14-ben elvehettük volna a Fidesztől a kétharmadot a 18-as stratégiával, 18-ban meg a 22-essel. Számomra aggasztó látni, hogy egyre többen hiszik el, hogy 26-ra is van olyan tuti terv, amihez nekik a kisújjukat se kell megmozdítani. Jó, azt mondjuk kb. Mindenki látja, hogy az Orbán legyőzéséhez vezető út azzal kezdődik, hogy le kell győzni a vár legkülső bástyáját, a Fideszre szabott választási rendszert. Ugye itt arról van szó, hogy a Fidesz a kétharmados felhatalmazásával létrehozott egy olyan igazságtalan, aránytalan és torz szabályhalmazt, melynek egyetlen célja Orbán Viktor és a Fidesz kétharmadának fenntartása. Persze akad, aki már régóta átlát a szitán. De ez a szisztéma azért jól működik, 3 alkalommal is bizonyított. A megfelelő mennyiségű választási csalással megtámogatva ez tényleg képes fenntartani a kétharmadot, ami a Fidesznek delegálja a kifizetőhelyeket, állami pénzen működteti a propagandát, és biztosítja, hogy kedvükre formálják a jogrendszert. Na ez a 3 oszlop támasztja alá a NER-t. A kétharmados hatalom sokféle választási csalást lehetővé tesz. Például a gerrymanderinget, vagyis a választási határok átrajzolását is. Ez most aktuális, hogy az ellenzéki Budapesten majd 2-vel kevesebb, míg a kormánypárti Pest megyében 2-vel több körzet lesz. Ugye azt is lehetővé teszi, hogy a propaganda gépezet egy alternatív valóságban tartsa a Fidesz szavazókat, meg a választási osztogatást is, ami csak egy a fideszes szavazatvásárlási módszerek közül, mert ott van még ugye a Simonka-féle kiskirályok és az egyházi balogok finanszírozása, akik, amíg hozzák a számukat, addig bármit megtehetnek a körzetükben,
és ők bármit meg is tesznek, és bárkit meg is vesznek, hogy hozzák azokat a számokat. Aztán a nemzetgolyóstolla mindent aláír, a Nemzeti Választási Irodában, mint kifizetőhelyen pedig a fideszes többség mindig elsimítja a fideszes választási visszaéléseket. Ezt a zseniálisan összerakott gépet hívom én úgy, hogy Nerpétum mobile. Mert ez elméletileg addig tudja hatalomban tartani Orbánt, amíg van rá pénz. De most megakadhat a gépezet, mert most sikerült a gazdaság teljesítményével megközelíteniük a saját erkölcsi színvonalukat. Hát ugye ott valahol lent a Marianna árok mélyén. Ugye, amiben az a rossz hír, hogy a tudósok még vitatkoznak azon, hogy ennyivel a béka segge alatt lehetséges-e egyáltalán az élet, a jó hír meg az, hogy ezt a zsebükkel szavazó polgárok tömegei kezdik belátni. Szóval legyünk pozitívak, és tegyük fel, hogy nem a Fidesz nyeri a választást 2026-ban. Hát Lengyelország már eljutott idáig. Wygrała Polska! Wygrała demokracja! Odsunęliśmy ich od władzy! Ugye ők is az Orbáni pályán haladtak, mondjuk nem jutottak ennyire mélyre, mint mi. Az ottani diktatúra igazából kismiska volt a magyarhoz képest. Talán ennek is köszönhető, hogy náluk megbukott az Orbáni modell, Tuskék nyertek, és elkezdték leépíteni az előző hatalom bástyáit. De nagyon nehéz dolguk van, szenvednek rendesen. Hogy nálunk pontosan mi fog történni, hogy a további védvonalak melyike hogyan aktiválódik, az szerintem két dologtól függ. Egyrészt attól, hogy csak a kétharmadot veszti el a Fidesz, vagy a kormányalakítás lehetőségét is, másrészt pedig attól, hogy mely pártok és ártók jutnak még a parlamentbe. Én egyébként már a kétharmad megszűnését is sikernek tekinteném. Ha emlékeztek még, egyszer volt már olyan, hogy a Fidesz átmenetileg elvesztette a kétharmadot. De nem akadtak fent ilyen apróságokon, simán meglépték például, hogy egy kétharmados törvényt szétszedtek két 50%-osra, és úgy szavazták meg. Hát végül is matematikailag kijön, főleg egy olyan országban, ahol a szavazatok kevesebb, mint 50%-a is elég a mandátumok kétharmadához. Jó, és ez csak egy példa a második védvonalra, ami a jogrendszer és a törvényhozás leuralása, valamint a törvények kreatív kezelése. Egész jó kis videóm van erről, tényleg nézzétek meg. Lényeg, hogy hiába álltak ellen sokáig a bírók és az ügyészek, mára narancsba borult kb. A teljes jogszolgáltatás. Már csak a legalsó bírósági szintek függetlenek. És ennek a nagy jogi narancs koktélnak a lényegét, az eszenciáját sikerült belesűríteniük abba a húzásba, amit csak úgy hívunk, a rendeleti kormányzás. Hát ami egy hatalmas találmány. Az a célja, hogy Orbán a törvények fölé emelkedhessen, és azt csinálhasson, amit csak akar. Senki se szolgálhasson bele. A parlament se. Na ez konyha nyelven azt jelenti, hogy a parlamentet is egy bábszínházzá degradálták. Mondjuk én elvárnám, hogy a képviselő urak és hölgyek ekkora fizetésért ne csak úgy havajozzanak a parlamentben. Szerintem simán beleférne, hogy énekeljenek és táncoljanak is. A hasznosságuk nem változna, de talán szórakoztatóbb lenne a műsor. A legironikusabb a rendeleti kormányzásban, hogy úgy van kitalálva, hogy azt szüntetheti meg, akinek teljhatalmat ad. Szóval pontosan addig tart, míg Orbán meg nem unja. Hát, illetve amíg el nem múlik a veszélyhelyzete. Megjegyezném, hogy azzal, hogy 14 éve veszélyhelyzet van, azzal én is egyetértek. Mert ez a kormány mindenre veszélyes, ami nincs lebetonozva. És ez a rendeleti kormányzás ebben azt is lehetővé tenné, hogyha úgy látják jónak, akkor lefújják, vagy elhalasszák a választást. De szerintem sokkal valószínűbb, hogy hoznak valami olyan törvényt, ami ellehetetleníti a Tisza párt indulását.
tudom is én, nem indulhat olyan párt, aminek T betűvel kezdődik a neve, vagy nem indulhat olyan párt, aminek a vezetője egy előző kormány miniszterének a férje, mert az vállalhatatlan összefonódás, és sérti a szurevereneritásunkat. Jó, és azért mondok szándékosan marhaságokat, hogy ne adjak ötleteket nekik, bár ezek a legképtelenebb ökörségeket is megvalósítják. Menjünk is tovább a következő védvonalra, amihez Montecuccoli híressé vált mondását idézném. A háborúhoz 3 dolog kell, pénz, pénz és pénz. Orbán Viktor pedig bőviben van a pénzünknek. Tulajdonképpen nála van az összes közös pénzünk, és azt csinál vele, amit csak akar. Ez a harmadik védvonal, a közpénzeink feletti totális kontroll, amivel Viktor sokféle formában tud élni és visszaélni. Ugye a választásokról már beszéltem, ott mindig látszik, hogy Orbán anyagi erőfölénye számokkal gyakorlatilag kifejezhetetlen. Választási osztogatások, nemzeti inzultációk, óriás plakátok, kisebb-nagyobb választási csalások, amit csak akar. És itt nincs vége a sztorinak. Amikor a 21-es előválasztás után először mérték azt, hogy veszélyben a kétharmad, akkor felgyorsították a pénzek kiszervezését. Sokaknak csak akkor tűnt fel, hogy a közvagyonok alapítványokba kerülnek át, amelyek kifizető helyként működnek. És hát ugye ez egy rettentő hatékonytalan tékozló működés, amit azért vállaltak be, hogy az esetleges ellenzéki győzelem esetén béna kacsa legyen az új nem Fidesz kormány. Mert így a lényeg, a pénzek feletti kontroll az a Fidesznél marad, akkor is, ha mások vannak kormányon. Hát el tudjátok képzelni, meddig maradnak kormányon. Jó? Ugyanerről szólnak a sok évre szóló szerződések, állami kötelezettségvállalások, ilyen 30 éves koncesziók, ilyesmik. Nézzünk egy másfajta példát. Hódmezővásárhelyen a Lázár alatt felhalmozott tartozásokat elfelejtette visszakérni a minisztérium 5 évig. Pont addig, amíg kormánypárti volt a város. Azután, amikor MZP lett a polgármester, akkor hirtelen így a homlokukra csaptak, hát és eszükbe jutott, hogy ja, hát ezek tartoznak. Jó, nem tudjuk, mennyi hasonlóan eltitkolt adósság, mennyi és milyen ilyen titkosított szerződés bujkál a rendszer fiókjaiban. De az biztos, hogy számítani kell ehhez hasonló helyzetekre. Egész biztos vagyok abban, hogy nem csak Iványi Gábor egyházának tartozik milliárdokkal a magyar állam, ugye, amit ezek nem hajlandóak kifizetni. Összefoglalva, én arra számítanék, hogy a tartozást majd örökli az új kormány, a pénzeket, vagyonelemegeket pedig már kijátszották az övéiknek. Akkor mégis mit tud tenni az új kormány? Hát nem ad pénzt a csúnya oligarchák kormányzati és EU-s pénzcsapokra kötött vállalkozásainak, amelyek úgyis életképtelenek piaci körülmények között. Csak hát azokban és az azoktól függő vállalkozásokban több százezer, talán 1 millió magyar dolgozik. Na, ettől ők persze nem rossz emberek, hiszen hát kinek dolgoznának egy országban, ahol lassan már minden vállalkozás ugyanazoké az arcoké. Jó? Ha az új kormány elzárja a pénzcsapokat, simán megtörténhet, hogy ezek az emberek kirakják a munkahelyeikről azt az 1 millió dolgozót. Csak azért, hogy üssenek egyet a kormányon. Ez már a függőségnek egy példája, ami a 4. védvonal. Ugyanez a függőség jelen van az államigazgatásban, a legelesettebbek között, ahol a helyi hűbérúrtól függ egész falvak megélhetése, valaha erről szólt a közmunkaprogram is, és ez a függőség az egyik oka annak is, hogy amikor politikai indokkal kirúgnak egy szakembert a KSH-tól vagy a meteorológiai szolgálattól, akkor a munkatársak nem állnak fel egy emberként, hogy addig nem dolgoznak, amíg az ártatlanul meghurcolt társukat vissza nem veszik. Jó? Mert a legtöbb ember egyik hónapról a másikra él, és nem engedheti meg magának, hogy elvei legyenek.
Szintén még a függőség témakörébe tartozik az, hogy a magyar gazdaságot működtető szinte minden fontos terület a legbelsőbb kör tagjainak a birtokában van. De ezzel rajta tartják a mocskos mancsukat a gazdaság ütőerein. Például Mészárosé az áramhálózat jelentős része. Na képzeljük csak el, milyen érdekérvényesítő képességet jelent ez. Mi lesz, ha Lölő nem ért egyet az új kormány valamely intézkedésével? De nem kell Lölőig menni, ha rossz embereket keresünk. Nem árulok el nagy titkot, ha azt mondom, hogy a magyar politika tele van olyan alakokkal, akik vagy megvehetőek valamivel, vagy foghatóak valamivel. Természetesen tisztelet a kivételnek, de ezek a rossz fiúk a választáson ráindulnak bárkire, ha Viktor kéri, és ha a parlamentben vannak, akkor meg szavaznak, ahogy Viktor kéri. Ők az 5. védvonal, az árulók és a sárosak. Persze, ha kéritek, PC módon is tudom mondani, ő felsége ellenzéke. A Fidesz fekete kasszáiban komoly összegek vannak eltárolva ilyen célokra, nem csak sok romát tudnak megvenni bármikor, hanem pár nyakkendőst is. Tisztelet még egyszer a kivételeknek, főleg, mert ha valaki nem eladó, akkor kinyílik a Rogán páncélszekrénye, és jön a fenyegetés, aki pedig a fenyegetésre sem reagál jól, vagy tényleg nincs mivel fogni, az ellen indul a lejáratás. Az se baj, ha nincs ellene semmi, mert hát állítólag ott van már a milliárdokért megvásárolt AI program, az majd csinál. Persze mára minden ellenzéki polgár tudja, hogy a rendes politikus onnan ismerhető fel, hogy a szennymédia azt harsogja, hogy nem is tudom, veri a feleségét, öli a szomszédját, visszaeső anyagyilkos. A Deák Danikák meg a Bajer Zsoltikák ilyesmiket böfögnek valakiről, abból lehet tudni, hogy az illető ellenáll a hatalomnak. A 22-es kampányban is ott voltak az árulók. Rogánék szerintem jobban képben voltak, hogy mit fogunk csinálni, mint mi, akik dolgoztunk a kampányban. És velük, hát az van, hogyha 22-ben MZP alapított volna kormányt, akkor is Orbán fújta volna a passzát továbbra is. Viszont 26-ra 2 nagy különbség látszik körvonalazódni. Az egyik, hogy a legújabb közvéleménykutatások azt mutatják, hogy amerikai stílusú 2 osztatú parlamentünk lesz. A sima és a zöld Fidesz a narancssárga sarokban, a Tisza a másikban. A többiek meg majd a ringen kívülről szurkolnak, vagy fújolnak, hát ki ízlés szerint. A másik különbség egyfajta stratégiaváltás. Ugye MZP 22-ben, bár kényszerből, de befogadta az árulókat is, hogy ne maradjanak ki a valóban jó emberek. Magyar Péter pedig ebből tanulva inkább elutasítja a korábbi politikai generációkat. A jó embereket is, mert így esélye van, hogy elkerülje az árulókat. És szerintem ez egy jó stratégia lehet. Ha sikerül olyan jelölteket kasztingolni a 26-os választásra, akik tiszták és tisztességesek, akkor ez egy lehetőség ennek az egész védvonalnak a hatástalanítására. Nem véletlen, hogy a Fidesz már belengedte a 3%-os parlamentbe jutási határt. Ugye, ami ahhoz kell a Fidesznek, hogy árulókkal higíthassák az ellenzéki patkót a parlamentben. Viszont meg kell jegyeznem, hogy én azért örülnék egy előválasztásnak, mert ott elválna a szaramájtól. Az árulók így is úgy is indulnak a rendes választáson, de a jó emberek részt vennének az előválasztáson, és emelt fővel távoznának. Na, kivéve azt a néhányat, aki még a Tiszát is meg tudja verni. Na, a kő alatt lakó szavazók is látnák, hogy aki úgy indul, hogy nem nyerte meg az előválasztást, az szaralak. Na, ehelyett most úgy tűnik, hogy az lesz, hogy mindenki indul. Hát gyerekek, képzeljük el annak a zuglói szavazónak a helyzetét, akinek választania kell a hatházi és valami tiszás jelölt között. De hogyan taktikázzon, ha nem akarja, hogy a Fidesz nevessen a végén, mint ahogy ugye Miskolcon történt.
Na, nem szabad ilyen helyzetbe hozni egy választót sem, és nem szabad ilyen helyzetbe hozni a Hatházi Ákost sem. Lássuk inkább a 6. védvonalat. A 2/3 bebetonozott embereket. Alkotmánybíróság, Kúria, Polt Péter, köztársasági elnök, médiatanács, hát mind úgy vannak megválasztva sok évre, hogy 2/3 nélkül nem lehet megszabadulni tőlük. Ők olyan kulcsfontosságú pozíciókban vannak, ahonnan lőni tudnak az új kormányra. Ne legyenek kételyek, ők az utolsó töltényig akadályozni fogják a rendszer lebontását, ahogy azt a fele barátaik Lengyelországban is teszik. És hát azt látjuk, hogy ott a jogállamiság helyreállításáról volt alapvetően szó, de ez többen minden a rendszerre igaz, hogy a helyreállítás nagyon nehéz, különösen akkor, hogyha kemény utóvét harcot folytat a hatalom megmaradt bástyáiból. Ugye Lengyelországban például ez a köztársasági elnök, aki gyakorlatilag amit lehet megvétóz, egyetlen nagykövet kinevezéséhez nem járul hozzá. És ne felejtsük, hogy Magyarországon az Orbáni hatalom hadállásai sokkal jobban ki vannak építve. 7. védvonalnak ott vannak az elkergetett szakemberek. Nem triviális, de érteni kell, hogy például csak a külügybe kéne 100 tapasztalt ember, a teljes államigazgatásban meg olyan 20-30 ezer, vagy még több. De nincs. Aki volt, az nyugdíjban van, vagy nem tudom én, Londonban mosogat. Jelentkező persze minden posztra lesz, de idő, mire belerázódnak, és ez még nem az utolsó védvonal. Sokan gondolják, hogy van még egy. És ez persze csak egy buta pletyka, egy ilyen összeesküvés elmélet, de ha összerakjuk az elmúlt időszak egyes eseményeit. 1. Az orosz kémbank beengedése. 2. Az oroszok a Spice helyett már a külügy szerverein vannak. 3. Hát itt vannak a kínai rendőrök, és ki tudja még ki a fene, ilyen letelepedési kötvényel, meg ilyen újabb susmusokkal. 4. Orbán mára, nem tudom, ezt tudtátok-e, de Orbán mára egy személyben dönthet a magyar fegyveres erők éles bevetéséről, tűzparancsáról. Külföldön és belföldön egyaránt. Már semmilyen parlamenti felhatalmazásra vagy egyéb ellenőrzésre nincs szüksége. 5. 2 ellenzéki parlamenti képviselőt golyóztak ki a leuralt jogrendszer segítségével, ami ugye a 2. védvonal volt. 6. Itt van ez a Mencer Tamás féle atrocitás. Hát ugye mi aktivisták régóta szembesülünk ilyesmivel a mezei Fidesz hívők jóvoltából, az viszont úgy, hogy egy fideszes főhajjaként csinálja. És mivel a rendszer hívei jól fogadták a Mencer-féle performanszot, Orbán is rábólintott. Szóval innentől ilyet is lehet, sőt, kell csinálni. Erre azt kell mondanom, hogy alakul a 8. védvonal, az, hogy végső lehetőségként a hatalmat akár erőszakkal is meg fogják tartani. Mencer az első lépés volt afelé, ami 18 előtt Szlovákiában volt. Hogy a szlovák társadalmat addig edzették, hogy már elfogadta volna egy renitens újságíró meggyilkolását is. Na, ott abba bukott bele a hatalom, hogy a bérgyilkos az ártatlan barátnőt is kivégezte. Az már nem ment át. Figyeljétek meg, itt is folytatódni fog. Most, hogy üvöltözni lehet, lesz lögdösödés, ha azt is elfogadják, lesznek pofónkák, és így tovább. Ugyanígy fogadta el a társadalom jó része a korrupciót és a NER egyéb szemétségeit. Apró lépésekkel vezetve lovalták bele a híveket, majd az erőszak elfogadásába is. Persze van, aki már előrébb jár ezen a kijelölt úton. A hazárulókat akasztani kéne. Plusz egy ráadás, hogy egy kicsit oldjam a feszültséget. Itt van még az is, hogy mekkora mázlista ez az Orbán. Amikor bajban volt, ugye a méréseken túl jól szerepelt az ellenzék, hirtelen jött valami. Hol Assad küldte neki a migránsokat, hol meg Vladimir dolgozott a keze alá egy különleges katonai művelettel. És ő remekül ki tudta ezeket használni. Reméljük 26-ban
cserben hagyja Fortuna, és nem lesz mondjuk, nem tudom én, marslakó támadás a Romániában, vagy tudom is én micsoda. Innentől csak a hardcore nézőknek jöjjön a komolyan része. Ha röviden össze akarnám foglalni a helyzetet, akkor azt mondanám, innen szép nyerni. És ha már ilyet mondok, akkor azt is érdemes lenne tisztázni, mit értünk nyerés alatt. A kétharmad elvételét, a kormányalapítást, a kétharmados kormányalapítást? Én azt mondom, akkor nyertünk, ha rendszerváltást tudunk végre csinálni. Anélkül csak a szart pofozgatjuk. Új konszenzusos alkotmány kell, új választási törvény kell, fékek és ellensúlyok kellenek, jogállam, demokrácia, piacgazdaság. Ugye pont, amiben 89-ben vágyott a népe. És ezekhez a Fidesz rendszert teljesen le kell bontani. De most nem szabad hagyni a hatalom átmentését. Na, mert ez az, amire a rezsim felkészült, hogy ellen fog állni neki. Aztán kell beszélni arról is, hogy miért fajultak a dolgok idáig. Hogyan engedhettük, hogy ez a 8+1 védvonal kiépülhessen? Ja, már az első Fidesz kormány alatt látszottak a jelek, egyesek látták, hogy Orbán számára egy valódi demokrácia fenntartása az egy kényelmetlen nyűg lenne. Ezért szorgos munkával tégláról téglára ki is cserélte egy Potyomkin demokráciára, ami tehát kívülről demokráciaszerű jeleket is mutat, de ha megpiszkálod, hamar kiderül, hogy csak egy hatalom megtartási gépezet. Erről a gépről szólt ez az egész videó. És durva az, hogy ez is csak azért kell a Viktorkának, mert amíg fenn tudja tartani a demokráciának legalább a látszatát, addig ugye jöttek az EU-s pénzek, hát amelyekből finanszírozható volt az egész miskulancia. Az EU meg balfasz módon asszisztált az Orbán rendszernek. Ami kiépült, addig küldték hozzá a pénzt szorgalmasan. Most, amikor még észbe kapnak és elzárják a pénzcsapokat, hát az a pont az antidemokratikus fordulatot fogják erősíteni. Ugye? Mert most már Orbánnak egyre kevesebb pénzért kéne egyre több macerát bevállalni. Lássuk be, lesz az a pont, ahonnan már nem éri meg neki. Erre jön még rá, hogy most mutatkoznak jelek arra is, hogy el fogja veszteni a demokratikusan megválasztott vezető illúzióját is. Hiszen látszik, hogy a 26-os választási eredmény hát erőteljesen kétesélyes. Én abban biztos vagyok, hogy Orbán nem fogja csak úgy átadni a hatalmat. Azt gondolom, hogy a választási eredménytől, vagy hát a várható eredménytől függ, hogy mennyire durvulnak el a dolgok. A listámból látszik, hogy mindenre fel vannak készülve, kb. Csak a sima békés átmenetre nem. Ha elvesztik az 1-es számú bástyát, de csak kicsit vesztenek, akkor aktiválódik a másodiktól a 7-ig akár mindegyik. Ugye ezeknek az a feladata, hogy lényegileg semmi se változzon. Ha meg nagyot veszítenek, akkor a rendszer ki fogja mutatni a foga fehérjét. Abba hagyja nekünk a demokrácia elbábozását, visszatérnek a 2006-os békés események, és végül lesz itt is valami orosz típusú demokrácia, meg ilyen Assad rezsim kicsiben. Mert ezért épült ki a 8. védelmi vonal. Ha meg emiatt kiraknak az Unióból is, hát akkor kiraknak. Hát egy nyüggel kevesebb. Végül is, ha belegondoltok, erre készítik fel az övéiket, amikor a Brüsszel ellen harcolnak. Hát mi meg ha hagyjuk, akkor meg is érdemeljük. Ezzel a videóval nem elvenni akarom az emberek kedvét, hanem megértetni mindenkivel, hogy nem fog a szánkba repülni a sült galamb. Mindannyiunknak tenni kell egy élhetőbb országért. Tessék részt venni, ki miben tud. Passzív ellenállás, polgári engedetlenség, folyamatos tüntetések, közmédia körbezárása, stb. Egészen biztosan lesznek ilyenek szervezve. Halkan jegyzem meg, hogy a szisztéma, amit Orbán kialakított,
az bármely diktátor jelölt számára tökéletes környezet. Ha egy ilyen alak váltaná Orbánt kétharmaddal, akkor ne lepődjünk meg, ha az új mókus így körülnéz, kicsit átrendezi a díszleteket, majd bejelenti, hogy toll a fülünkbe, és beleül a jóba. És minden megy tovább, ahogy eddig. Persze, akinek nem inge, ne vegye magára. Záróképnek meg jöjjön egy részlet egy régi tanmeséből azoknak, akik továbbra se terveznek megmozdulni, inkább a csodákban hisznek. Itt a valód, itt a fű, sárkány ellen, sárkányfű.